Ha egy apró ötletből valami nagy eredmény származik, akkor ideje ezt másokkal is megosztani. A VLM GmbH teljesen új utakat nyit a mobil marketing világában. Ebből az egyedülálló marketing koncepcióból most ön is profitálhat. Okos telefonjával a közösségi hálózatokon, mint a Facebook vagy a Twitter, de akár a WhatsApp vagy SMS segítségével is egyszerűen és gyorsan tehet szert mellékjövedelemre. Egy kérdés. Tud üzenetet küldeni? Tudja, hogyan kell videólinket megosztani? Tudja, hogyan kell ajánlani egy alkalmazást? Akkor a mobil marketing éppen önnek való. Ennél több szaktudásra nincs szüksége. A világ legnagyobb kommunikációs csatornáját használja. A Facebook havi 1,5 milliárd aktív felhasználóval rendelkezik. 1 milliárdan használják a WhatsApp alkalmazást. Az Instagramon 400 millió ember osztja meg másokkal az életét. Naponta több mint 8 milliárd videót játszanak le. A WhatsApp alkalmazásban naponta több mint 42 milliárd üzenetet küldenek. Mindez korlátlan lehetőségeket rejt a mobil marketing számára. Ha valami érdekeset talál, azt így is úgy is megosztja. Most képzelje el azt, hogy minden sikeres ajánlás után jutalmat kap. Erről szól a VLM mobil marketing koncepciója. Szinte mindenki rajong az okostelefonjáért. A MyProtec az a termék, amelyet 10-ből 8 okostelefon tulajdonos megvásárolna. Szinte mindenki, aki megismeri a terméket, meg is szeretné szerezni. Nincs többé tönkrement kijelző, nincs drága telefontartó vagy tok. Szinte nincsenek új lenyomatok vagy baktériumok. Ha VLM partnerként megfelelően használja a mobil marketing lehetőségeit, akkor a siker elkerülhetetlen. Hány ismerőssel rendelkezik? 10? 100? 500? Az átlagos európai az okostelefonjában és a közösségi hálózatokon 300 ismerőssel rendelkezik. Az ön üzenete így nézhet neki. Ha ezt a párbeszédet lefolytatja ismerőseivel, akkor biztosan felkelti az érdeklődésüket a VLM termékei iránt, és ezért megkapja a megfelelő jutalmat. Ez a valaha volt legegyszerűbb üzleti modell. A VLM egy egyszerű, de nagyon hatékony kompenzációs tervet hozott létre, amely valóban kifizetődő. A sok apró összegből a végén egy nagy egész lesz. Mindjárt be is mutatom. Ellentétben a legtöbb ismert üzleti lehetőséggel itt nem kell nagy kezdőcsomagokkal vagy drága üzleti licencekkel nekivágnia. A VLM ezzel olyan vállalkozási lehetőséget teremtett, amelyet valójában mindenki megengedhet magának. Amikor beszeretné szerezni a MyProtec terméket telefonjához vagy táblagépéhez, akkor eldöntheti, hogy vásárlóként, forgalmazóként vagy partnerként szeretné-e megrendelni. Partnerként kap egy professzionális online back-office rendszert, amellyel kiépítheti vállalkozását. A legtöbb ügyfél és partner legalább 3-12 MyProtec törlővel kezd. Egyrészt azért, mert a háztartásban általában több eszköz is található, másrészt a partnereknek szükségük lehet bemutatóanyagra is. A 3 törlő 3 havi jogosultságot jelent a jutalékra. A VLM megkérdezett 100 embert, hogy megvásárolnák-e a terméket. Több mint 80%-uk lelkesen igent mondott. Azonban vegyünk egy olyan példát, ami a legközelebbi ismerőseire korlátozódik. Számoljunk 80 helyett mindössze 5 emberrel. Tegyük fel, hogy ez az 5 fő ugyanolyan lelkes, mint ön, és mindegyikük vásárol egy 3 törlőt tartalmazó csomagot. Ön törlőnként 2 pontot kap. 1 pont 1 eurót ér. Az első szinten mindössze 5 barátja segítségével már 30 euróra tett szert. A barátai 5 közeli ismerőse alkotja a második szintet, és a barátok barátainak barátai a harmadik szintet. Minden egyes MyProtec törlő után 2 eurót kap. Az 5 hatványa a harmadik szintig azt jelenti, hogy már több mint 1000 eurót keresett. A harmadik szint azonban még messze nem a vége. Minél nagyobb a termékforgalom, ön annál több bevételre tesz szert.
A VLM marketing koncepciója ezen kívül további 3 bevételszerzési módot és 5 izgalmas karrierszintet kínál. Mindössze 4000 ponttal, ami havonta 2000 májprotektörlőnek felel meg, a világszintű értékesítésből is részesül. Belegondolt, hogy ez önnek mit jelent? Világszerte már most több mint 1,6 milliárd okostelefon és fele ennyi táblagép van használatban. Egy kimeríthetetlen piaci potenciálról beszélünk. A VLM GmbH termékek millióinak értékesítését tervezi, és további egyedülálló termékeket fog piacra dobni. Képzelje el, hogy soha többé nincsenek karcolások a szemüvegén vagy rovarok az autója szélvédőjén. A következő 2 évben további 5 hihetetlenül izgalmas termékkategória fogja igazi kasszasikerként meghódítani a piacot. A cég vezetőségét állandóan arról kérdezik, hogy miért ezt az innovatív értékesítési stratégiát választotta. Először is a termék így megfizethető marad, mert a logisztikai, marketing és személyi költségek minimálisak. Másodszor egy új termékkategória jött létre, amelyet az okostelefonipar nem feltétlenül fog tártkarokkal fogadni. Harmadszor a mobil marketing koncepció emberek ezreinek életét képes gyökeresen megváltoztatni. Használja ki ön is ezt a lehetőséget. Nincs kockázat, nincsenek vállalkozási költségek. Nem kell költséges üzleti licencekre vagy kezdőcsomagokra költenie. Okostelefonját ezzel csak jobbá teszi. Vásároljon mindjárt több törlőt saját maga és családja számára. Takarítson meg időt és pénzt, és indítsa el a saját mobil marketing vállalkozását. Köszönöm a figyelmét!